Vendégünk Durányik László karnagy, aki egyike azoknak a kiválóságoknak, akik pénteken este a Sheraton Hotelben átvehették a megyei Prima díjat. Jó estét kívánok! Jó estét kívánok! Először is gratulálok magam és kollégáink nevében is az elismeréshez, de mit érzett, amikor megtudta, hogy megyei Prima díjas lett? Mi volt az első benyomása? Hát meglepődtem. Igaziból azt látni kellett, hogy 10 olyan jelölt szerepel a listán, akik mind nagyon sok mindent tettek eddig életükben, és végigolvasva, hát megmondom őszintén, nem gondoltam, hogy a kiválasztottak között leszek. Mit jelent önnek ez a díj? Számos rangos elismerésben részesült már. Ezt a díjat hova helyezi az elismerések között? Hát talán annyiban különleges, hogy egy olyan társadalmi réteg döntött így, akikről esetleg azt gondolnánk, hogy nem érdekli őket a zene, ezen belül is a komoly zene. Úgyhogy ilyen szempontból ez egy nagyon jó érzés, hogy az a munka, amit sokan esetleg perifériás művészeti tevékenységnek tekintenek, a kórus munka vagy a komoly zenei kórus élet, az mégiscsak számít a vállalkozóknál is, és az ezzel foglalkozó cégek irányítással foglalkozó és a cégekkel dolgozó embereknek. Hogyan indult a zenei élete? Hogyan került közel a zenéhez? Végülis hogyan lett önből karnagy? Hát kicsit kalandosan, mert én igaziból egy angol tagozatos általános iskolába jártam, hobbi volt a zene, matematikusnak készültem, és így sodrottam a nyíregyházi főiskolára, az első diplomámat matematikai énekszakos tanárként kaptam meg. Akkor ott már megjelent a zene? Igen, ott azért már benne volt, és tulajdonképpen ott sodródtam, ott változott át a zene irányába, és utána a zeneakadémiai szakot, két szakon is elvégeztem a zeneakadémiát, utána már azért egyértelmű volt, hogy ezzel fog foglalkozni, és 95-ben kerültem Kecskemétre a Kodály iskolába, és hát itt ragadtam. Ugye ön egy kórus családot fog össze, egy kórus családnak a feje. Ennek a kórus családnak az egyik és első tagja az Aurin lánykar. Hogyan indultak a megalakulás? Hát igazából a Mirákulum gyermekkórus, mert amikor ide kerültem az általános iskolába, szerveztem a gyermekkart, és ők a 12-14-15 éves lányokból állnak, és amikor az első lányok onnan kiöregedtek, akkor jött egy igény felőlük, hogy ők szeretnének tovább együtt énekelni, és akkor alakult meg az Aurin lánykar, ők már a középiskolás generáció, a 15-18 évesek, majd néhány évnyi szünet után az itt érettségizett lányok már felnőttként jelezték, hogy ők még mindig tovább énekelnének, úgyhogy megalakult az Aurin női kar, és most már néhány éve Aurin vegyes kar is létezik, mert azok a fiúk, akikkel még középiskolás korukban kamarakórust szerveztem a lelkesebb fiúkkal, ők megjelezték, hogy ők is becsatlakoznának, úgyhogy a család most már egészen a kicsi gyerekektől, a 12 évesektől a 36-37 évesekig is tart. Egyébként említett, hogy jelezték, hogy énekelnének és becsatlakoznának. Ön hogyan áll ahhoz a kérdéshez, hogy ha valaki olyan jelentkezik, aki esetleg nem annyira tehetséges, nincs jó hangja, de ő szeretne énekelni, és egy kórusba szeretne részt venni, támogatja, vagy előbb-utóbb kiderül, hogy mégse annyira a kórusba való? Tehát mindenkinek meg kell adni ezt a lehetőséget, aki szeretné? Én alapvetően örülnék, ha mindenki énekelne valamilyen énekkarban. Az egy más dolog, hogy nálam tudna énekelni, mert egy dolgot nem szabad figyelmen kívül hagyni, hogy a mi gyerekeink, a kodályiskola gyermekei, akik egy olyan szintű képzést kapnak 8 éven keresztül az általános iskolában, amit azért nem lehet pótolni. Ha csak abba gondolunk bele, hogy egy héten a gyerekeknek 4 énekórája van, 3-4 énekkara és mondjuk hangszeres órái, akkor legalább 9-10 órát találkozik hivatalosan a zenével, és ha még hozzáveszünk, hogy gyakorol is, ez 8 év alatt ez csak a hivatalos órák több mint 1200 óra. Tehát ez az alapképzés egy olyan kulturáltságot, egy olyan éneklés kultúrát intonációban, minden másban hoz magával, hogy tulajdonképpen külsősnek ide nem olyan könnyű becsatlakozni, de hihetetlen sok énekkar működik Kecskeméten, úgyhogy én mindenkit bíztatnék, hogy csatlakozzon. Legyen hozzá bátorsága, ha úgy érzi, hogy érdekli. Nagyon jó. Igen.
Milyen munka folyik most a kórus családban? Melyik kar, mire készül, mivel foglalkoznak? Hát most igaziból a legnagyobb koncert az évben, ami most következik, az a nagy templomi karácsonyi koncertünk. Most már több éve a kórus család minden kórusa föllép. December 21-én szombaton lesz, két koncertet is kell már adnunk, mert már nem férünk el egy koncerttel a templomban. Itt mindenki föllép, és nagyon készülünk rá. Amúgy egyébként egy hete jöttünk haza Litvániából az Auri lánykarral, egy nemzetközi konferencián vettünk részt, és tulajdonképpen nem szeretném mindenkinek mondani, hogy a kórus munka nem a külföldre utazásokra fókuszál, ezek egy hozadéka ennek a munkának, de természetesen azért örülnek a gyerekek, ha el is jutunk. Tavaszra tervezzek majd utat, ez még most alakul. A gyerekeket említette, illetve a kórustagok, ők mit szóltak az elismeréshez? Hát amelyik már fölfogta, ők azért gratuláltak, örültek, úgyhogy azt gondolom, hogy pozitívan vették, de tulajdonképpen ez az én munkámban nem jelent változást, mert azért, aki iskolában dolgozik, az tudja, hogy a gyerekek jönnek-mennek, tehát kapom az új hatodikosokat az énekkarba, akiket ugyanúgy meg kell győzni ennek a munkának a szépségéről. Nehéz meggyőzni ma a gyerekeket? Gondolok annyiban, ott a digitális világra. Igen, annyiban nehezebb mindenképp, hogy azt érzem, hogy a minőségért való munka az nehezebb. Tehát nehezebb őket rábeszélni arra, hogy még dolgozni kell, még kell tenni azért, hogy meglegyen. Amúgy a belelkesítés az minden korosztály egy örökös munka, tehát az, hogy hiteles maradjak, mondjuk nem nehéz egyébként, mert lelkesen csinálom a munkámat, az minden évben meg kell ezért küzdeni. Tehát olyan nincs, hogy azért, mert azt mondom a gyerekeknek, hogy itt ez az énekar, vagy ezek az énekarok 46 első díjat hoztak, és akkor ez egy hatodikosnak nem információ. Tehát ő azt veszi le, hogy az énekari próbán jól érzi magát, vagy nem érzi magát. Amúgy mellesleg nem csak a gyerekeket, de a szüleiket is újra és újra meg kell győzni arról, hogy ez egy jó közösségi program. És ilyen szempontból, hogy jól érzi, vagy nem érzi jól magát, ugye ilyen szempontból fontos a karvezetőnek a személye, személyisége, igen, hozzáállása. Meg a humora. Egyébként nagyon hülye vicceim vannak természetesen, ahogy a gyerekek szokták reagálni, de azért szerintem azért el vagyunk jól a gyerekekkel. Örülök neki. Köszönöm, hogy itt volt, és még egyszer gratulálok az elismeréshez. További szép munkát kívánok. Köszönöm.